Dóra! Tüp-tüp-tüp-tü Dóra! Tüp-tüp-tüp-tü Dóra! Tüp-tüp-tüp-tü Dóra! Tüp-tüp-tüp-tü Dóra! Dóra, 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 kalandra fel! Dóra! Nagy felfedező vagy, Dóra, Dóra! Itt a csónak! Gyerünk hát! Ugorj! Ne add fel! Együtt mindig szép! Hey, hey! Tüp-tüp Dóra, tüp-tüp-tü Dóra, tüp-tüp Dóra, tüp-tüp-tü Dóra! Figyeld a rókát, mielőtt lopna! Most csak az íme cigány vagyok. Fedezd fel! Dóra a felfedező. Sziasztok, én vagyok Dóra, és ez itt a barátom Csizzy. És ő a csodálatos nagymamám, my grandmother. Tudjátok mondani, hogy grandmother? Mondjátok, hogy grandmother. Ó, very good! Nagyon ügyesen mondtátok. Grandma, elmondanál egy történetet arról, amikor még kicsi voltál? Ó, yes! Amikor annyi idős voltam, mint ti, Javában szoptam a nagy faszokat. Ekkora négereket? Ó, grandma, mondd el nekünk ezt a történetet. Mondd el! amikor én kislány voltam, épp úgy, mint te, Dóra. Egy kicsike házban éltem, és a házam mellett nőtt a legédesebb What kender? a világon. Ez a kender. Volt my dearest friend, az én kedves barátom. Mi sokat játszottunk együtt. Ha szomorú voltam, Csak betekeltem és elszívtam egyet. hogy jobban érezzem magam. Ez a kender. Megtanított egy dalra, ami segített csokoládét csinálni. A fa ide-oda ingatta a fatörzsét, és énekelt. Mixing, mixing, csokolát. Mixing, mixing, csokolát. Kevert, kavart, finom lett. Mixing, mixing, csokolát. De grandma, mi történt? Azzal a vadkenderrel? Mondjad már, mi lett vele, te büdös szar! Amikor felnőttem, a családunk Kivágták a kendert, leszárították és eladták a díleröknek. Grandma, megtanítod nekünk a csokoládédalt? of course, my darling. Eléneklitek a csokoládédalt velünk együtt? Remek! Énekeljetek grandmával! Épp együtt állnak a csillagok, és az ég is felhűtlen. Azt hittem, gyerek maradok, de már félig felnőttem. Ideje élni, félni úgyis késő volna már. Legalább melletted vagyok. Együtt állnak a csillagok, és az ég is felhűtlen. Azt hittem, gyerek maradok, de Nagyon jó volt. Grandma, nagyon szerettem a csokoládéfa történetét. Száradj el! Annyira hiányzik nekem a csokoládéfa. Hiányzik neki a... Nagy fasz! Nekem van egy ötletem, Csizzy. Talán megtalálhatjuk grandma csokoládéfáját, és hozhatunk neki csokoládét. Hiperventilálok! Annyira örülne neki. Olyan rülyes vagyok! Most megvakarom a hasamat, a kurvára viszket, bazd meg! Jaj! Beszarok, bazd meg! Gyerünk, hozzunk egy kis csokoládét grandmának. Hé, Dóra! De hogyan találjuk meg a csokoládéfát? Gondolkozzunk egy kicsit. Kitől kérjünk segítséget, ha nem tudjuk, merre kell menni? A térképtel? A térképtől úgy van. A térkép majd megmutatja, hol találjuk meg a csokoládéfát. Segítsetek most nekem. Megnéznétek a térképen, hogy hol találhatjuk meg a csokoládéfát? Mondjátok azt, hogy... Lunch! Mondjátok! Lunch! Dóra és Csizzy meg akarja tudni, hol van Grandma különleges csokoládéfája. Hát én tudom, hogyan juthattok el a csokoládéfához. Először is át kell menned, A Motor utcán. aztán elhaladtok, Egy hatalmas ánusz mellett. és így juthattok el
Ahhoz a nagy barna szarhoz. hogy hozzatok egy Bantu négert. Grandmának. Szóval mondjátok ezt Dórának. Szobd. Le. A faszt. Mondjátok velem. Dóra. Te. Buzi. Dzsungel. Ánusz. Pöle. Kapd. Be. A fa.